Sziasztok! Ez itt a HVG napi hír összefoglalója, hogy ne kezd úgy a napot, hogy lemaradtál valami fontosról. Én Imre Réka vagyok, nézzük mi újság. Egy bukott nemzetbiztonsági főtisztet reaktiválhat most a Tisza. Mondták a honvédségnél fennálló, jelenlegi vagy korábbi jogviszonyuk miatt csak anonim módon nyilatkozó forrásaink. A kormány megalakulása után egy héttel Ruszin-Szendi Romulus frissen kinevezett honvédelmi miniszter egy zárt állománygyűlésen bemutatta tárcája és a Magyar Honvédség új vezetését a katonai szféra meghatározó szereplőinek. Jelen volt a Katonai Nemzetbiztonsági Szolgálattól, KNBS 2023-ban 11 év ezredesként ezredesként nyugdíjazott Szuvák Attila, akit több forrásunk egybehangzó állítása, továbbá a Magyar Hang akkori értesülése szerint a KNBS leendő főigazgatójaként mutatott be a miniszter. Szuvák azóta több nyilvános eseményen is feltűnt a szerv képviseletében, a szervezet honlapján pedig, mióta Magyar Péter miniszterelnök leváltotta a KNBS eddigi vezetését, csak Szuvák szerepel főigazgató helyettesként, akinek karrierje forrásaink megítélése szerint nem makulátlan, és a hozzáértése is megkérdőjelezhető. Például, amikor katonai attaséként dolgozott Algériában, akkor a HVG forrásai szerint azért rendelték haza, mert engedély nélkül kutathatott az akkori algériai magyar nagykövet irodájában. Felülvizsgálják a gyermekvédelmi intézményrendszert, a finanszírozási rendszer anomáliáit, illetve a jelzőrendszer működését is. Derült ki a Gyermekvédelmi Vizsgálóbizottság szerdai alakulóülés előtt tartott sajtótájékoztatón. Diószegi Judit, a vizsgálóbizottság tisztás elnöke arról beszélt, nem egyedi ügyeket fognak vizsgálni, hanem a rendszer hibáit keresik majd. Jogalkotási és intézményi változtatásokra is javaslatot fognak tenni. A testület a Szociális és Családügyi Minisztérium munkatársait is meghallgatja majd, illetve a minisztérium és tágabban a szakma is megfogalmaz majd javaslatokat, amiket figyelembe fognak venni. A jelentést december 31-ig kell elkészítenie a testületnek. Sokan felháborodtak azt látva, hogy például a MÁV elektronikus utastájékoztató tábláin és a kormányablakokban található kijelzőkön megjelentek a Tisza kormány intézkedését a 100 000 forintos iskolakezdési támogatást népszerűsítő, a már az elmúlt években megszokott kék hátterű kormányzati reklámok. Akadt, aki a színválasztást kifogásolta, más propagandát emlegetett. A miniszterelnök hajnal 1-kor védte be a döntést a Redditen, azt üzente, ez legalább nem kerül 100 milliárdokba. Szerdán egy zöld hátterű posztjában már a plakátokra utalva azt írta, a zöld az új kék. Ugyanebben a bejegyzésében reagált a Politikál Kapitál elemzésére, miszerint egyelőre Magyar Péter a legnagyobb politikai ellenfele, hiszen míg a Fidesz ütéseit sértetlenül állta, a mindent leuraló jelenlétével, az olykor óhatatlanul hibás döntéseivel és túlmozgásos kommunikációjával könnyen elkoptathatja magát, miközben rendkívül heterogén szavazótábornak kell megfelelnie. Polgár Judit államfőjelölésekor Magyar is elismerte, hogy kommunikációs hiba történt. A HVG-ben közölt mediánmérés szerint a beígért társadalmi egyeztetés elmaradása még a Tisza szavazók 60%-a számára is zavaró volt. Magyar az elemzésre úgy reagált a Facebookon, idézem, az elemzők ma megszakértették a helyzetet és megállapították, hogy a miniszterelnököt csak Magyar Péter győzheti le. Szeretném jelezni, hogy a kormányzás mellett erre most nincs időm. Vindis László, az állami számvevőszék, ÁSZ elnöke, a 24.hu-nak arról beszélt, nem gondolja, hogy jó döntés lenne lemondani, és azt sem gondolja, hogy ilyen eltávolításra sor fog kerülni. Vindis László is azok között az állami intézményvezetők között volt, akiket Magyar Péter a Tisza kormányra kerülése után lemondásra szólított fel. Magyar Péter azután is Vindis lemondásáról beszélt, hogy bejelentette, átfogó reformot és felülvizsgálatot kezdeményeznek az állami számvevőszék működésével, valamint vezetői struktúrájával kapcsolatban. Az ÁSZ ugyanakkor hangsúlyozta, hogy az országgyűlés független ellenőrző szerveként a végrehajtó hatalomnak nincs alkotmányos joga a felülvizsgálatára. Donald Trump amerikai elnök beleegyezett abba, hogy gyártási engedélyt adjon Ukrajnának a Patriot légvédelmi rakétákra, mondta a washingtoni tárgyalásuk után Volodymyr Zelenszky ukrán elnök a Fox News-nak. Az ukrán elnök a beszélgetést jónak ítélte, a fő téma az amerikai fegyverzetre vonatkozó gyártási licenc volt, és azt hangsúlyozta, hogy többre és gyorsabban van szüksége Ukrajnának a légvédelmet biztosító eszközökből.
Az amerikai gyártású Patriot föld-levegő rakétarendszert eredetileg repülőgépek ellen tervezték, de leginkább cirkáló rakéták és rövidebb hatótávolságú ballisztikus rakéták megsemmisítésére alkalmas. Az ukrán elnök arról is beszélt, hogy szerinte Vladimir Putyin orosz elnök elvesztette a kezdeményezést, az orosz területek ellen induló műveleteket pedig az ukrán fél válaszadásnak szánja az onnan érkező támadásokra. Egy ukrán dróntámadást követően szerda reggel kigyulladt az ukrán határtól 500 kilométerre található Ryazani olajfinomító és a Wildberries, a legnagyobb orosz online kiskereskedő egyik hatalmas raktára, írja Kiev Independent. Pavel Malkov, regionális kormányzó arról számolt be, hogy a kora reggeli órákban tömeges dróntámadás érte a várost, 6 embert szállítottak kórházba. Azt nem részletezte, hogy milyen célpontokat ért légicsapás, azonban a közösségi médiában a helyi lakosok azt írták, hogy az olajfinomítót és a Wildberries raktárát. Az olajfinomító évente mintegy 840 000 tonna repülőgép üzemanyagot gyárt, amelyet az orosz légierő használ fel. Emellett az üzem évente több mint 17,1 millió tonna üzemanyagot állít elő, ami a teljes orosz kapacitás 5%-át jelenti. Vagyis az egyik legfontosabb láncszeme az üzemanyag ellátásnak. A Guardian elemzése szerint az orosz vezetés és a második legnagyobb orosz hitelezőbank kénytelen támogatni az online kiskereskedő céget, a Wildberries-t az ukrajnai támadások miatt. Aranyérmet szerzett a női kardcsapat a hongkongi VB-n. Legutóbb 2022-ben és 2023-ban győztek a magyarok. Most a Battai Sugár, Szűcs Luca, Spies Anna, Katona Renáta összeállítású együttes a kínaiakkal vívhatott az aranyért, akiket végül 45-41-re győztek le. Harmadfokú hőségriasztást rendelt el az országos tisztifőorvos csütörtöktől keddig. Gajdos László, élő környezetért felelős miniszter rendkívüli készültséget rendelt el az aszály elleni védekezésben. A Grupama biztosító pedig szerdán közölte, már most milliárdos kárigény jelentkezett az aszály miatt. A szakemberek folyamatosan figyelemmel kísérik a vízhozam és a vízhőmérséklet változását. Szerdán az MVM bejelentette, a Duna vízszintje több szakaszon negatív rekordot döntött, és mivel a jelenlegi vízállás Paksnál -118 cm, a kialakult helyzetre való tekintettel szerda 15 órától megkezdték az atomerőmű harmadik blokkjának leállítását. Egy hónappal ezelőtt a nyár első komoly hőhulláma alatt is történt teljesítménycsökkentés, igaz, Kapitány István később 2 napra felmentést adott a magas fogyasztás miatt. Köszönöm a figyelmet, holnap Kacskovics Mihály Béla vár titeket a hírekkel, én Imre Réka vagyok, sziasztok!